hogy nagyon gyönyörű, szép zöld, tehát itt semmilyen gond nincsen a szőlővel, érett, beérett a vesző. Vince napi vesszővágással vette kezdetét az idén 45 éves Diszenti Dezső kertbarát körbor ünnepe Szekszárdon, az Istifán Gödrei pince soron. A tradíció szerint ilyenkor a gazdák lemetszenek egy szőlővesszőt és megvágják azt. Utóbbi ezt követően egy vízzel töltött edénybe kerül, később a kihajtó rügyek alapján pedig további következtetéseket vonhatnak le a gazdák. Egy hagyományos Vince napi borünnepre jöttünk össze, ami nálunk a kékfrankos ünnepe, és nagy öröm számunkra, hogy ilyen sokan itt vagyunk, illetve ilyen gyönyörű időben köszönhetjük Vince napot. A vesző jóslat szerint egy nagyon jó év várható. Tavaly év ugyanezt mondtuk el 2021-ben, hát reméljük, hogy ez most is megvalósul. Hát nem lesz annyira jó rendkívüli, mint a tavalyi, mert azért nagyon sok gondunk volt, azért a jó minőség mellett aszálykár volt, nagyon komoly aszálykárunk volt, hűvös idő, tehát volt minden, ami nem kívánatos, de a végére hál' Istennek a végtermék az jó minőség. Éppen most kóstoljuk majd meg a tavalyi kékfrankosokat. Nyitja az úr előtted gazdag kincses házát, az eget, és esőt ad a földedre, amikor csak kell, és megáldja kezed minden munkáját. Az esemény egyik elmaradhatatlan része a vessző megáldása. Valahol az mutatkozik meg ebben, ami a természetben is tapasztalható, hogy az ember kevés arra, hogy a természet erőjét úgy szelídítse meg, hogy az őt is táplálja, és a békesség is megmaradjon. Az Úristen áldását kérni jövünk ilyenkor mindig egybe. Hogy amióta itt vagyok Szekszárdon, 2012. decemberétől szolgálok itt, és 2013. januárjában már itt szolgáltam a kertbarátok között igével. Ferenc Vilmos elmondta azt is, hogy az utóbbi időben rendkívül szeszélyessé, kiszámíthatatlanná vált az időjárás, ami a szőlőt sem kíméli. Hát mindegy, az emberek is nehezen tudnak alkalmazkodni, a növények is nagyon nehezen tudnak alkalmazkodni. Épp ezért ma erről volt szó, hogy hogyan lehet ezen segíteni. Tehát milyen lehetőségeink vannak, mert a természet, amit adott, az az egy dolog. Itt nagyon sok lehetőségünk van, például megfelelő fajtaválasztás, megfelelő termőhely, tehát hova telepítem a szőlőt, megfelelő növényvédelmi ellátás, megfelelő metszésmódok, művelésmódok. Tehát ebbe tudunk javítani, és mindig azt szoktam mondani, hogy amikor a szőlő érdekében olyan munkákat végzünk, ami mindenképpen előnyére válik, akkor valószínűleg a végtermék is jó lesz. Mindezek mellett a kertbarátkör ezévi tervei, programjai többek között a jubileum jegyében fognak zajlani, mondja az elnök. 45 évesek vagyunk, ami azt hiszem az ember életében se kevés, már kellőképpen felnőtté váltunk, és erre az évre nagyon sok olyan ünnepi programot szervezünk, tehát a hagyományos rendezvényeink mellett, tehát a Vince nap lesz a borversenyünk, metszési bemutatónk, akkor Orbán nap, Márton nap, tehát ez a szokásos ünnepeinket megtartjuk természetesen. Ezen kívül nagyon fontos számunkra mindig olyan jellegű előadások, ami a szőlőtermesztéshez kimondottan kötődik, illetve a borászathoz, a borok kezelése, javítása, szőlőtermesztésben a növényvédelem, tervkészítés, a tápanyaggazdálkodás, tehát minden olyan jellegű munkáról lesz előadásunk, sőt ebben az évben egy óriási nagy feladatot kaptunk, hogy megkaptuk annak a rendezési jogát, amit minden évben egyszer tart meg az Országos Kertbarátok Szövetsége, egy országos háromnapos képzést Szekszárdon fogunk tartani Magyarország összes kertbarát körelnökének. És kívánok mindenkinek!